Sziasztok, jó reggelt kívánok mindenkinek! Egy öcsiszendót szeretnék elkészíteni, mivel máma nem mentem dolgozni, mert volt egy kis dolgom. Zsömlét kettébe vágtam, ilyen amerikai burgeres szósszal megkentem. Sziasztok testvéreim! Ki akartam próbálni ezt a halat! Ez egy nagyon büdös hal, gyerekek! Ide fogok tenni turista szalámit, így kettőt, baromfi párizsit. Én ezt nem merem megkóstolni, gyerek. Én már szeretek enni. Csinálj meg, mert beárasz a házat! De büdös, de beárasz, ahogy igyem akkor! Bazsalikomos, majorannás. Így teszek rá egy paradicsomot, és egy jó lila hagymát, így teszek így. Csúrogatott a terítőre! Hát akkor adjam egy tányér. Gyerekek. Kileve! Inkább nem kéne, inkább én már tudom esek. Jó étvágyat kívánok mindenkinek. Sziasztok!